Üdvözlünk a WatchMojo Magyarország csatornáján, ahol ma az Unibet támogatásával 10 elpusztított, majd újjáépített várost mutatunk be nektek. And it really gives you that feeling of resilience and of history. Sziasztok, én Zsombor vagyok, és ebben a videóban olyan városokat veszünk górcső alá, amelyek akár háború, akár természeti katasztrófa miatt porig rombolódtak, majd újjá lettek építve. 10. Mostár, Bosznia-Hercegovina. A 90-es években Jugoszlávia hosszú, rendkívül összetett és mérhetetlenül pusztító összeomlása során a legrosszabb állapotban Mostár városa került Bosznia-Hercegovinában. There are no safe places in East Mostar. You can be killed or maimed at any time on any street corner. Until you see it happening, it's hard to realize how quickly lives can be destroyed. A Horvátországgal való háborúskodás során Mostár a horvát erők ostroma alá került. A város legnagyobb építészeti vesztesége a hatalmas Stani Most, az 500 éves híd volt. The famous bridge over the Neretva has been rebuilt by UNESCO at a cost of millions. But it's mainly used by the tourists. Many of the locals have not crossed into the other side of the city since the war. Más épületek is a harc áldozatává lettek, például a szerb-ortodox Žitomislić kolostor. Soha senkit nem vontak igazán felelősségre a híd elpusztítása miatt, de a 2000-es években sok pénzt adományoztak az újjáépítésére, így történelmi jelentősége megmaradt, mára pedig már a háború szimbólumává vált. Mostar's bridge has been rebuilt, but politics here are as divisive as ever. 9. Chicago, Amerikai Egyesült Államok. It became a story about resilience and rebuilding and being tough. And it's interesting that even as we look back 150 years later, quite little has changed about how we tell the story. 1891-ben Chicago nagy része teljesen elpusztult a városszerte kiütő tűzben. Az Amerika egyik leghíresebb városát érintő tűzeset egyesek szerint egy istállóban keletkezett, tovább terjedésével 17 000 épületet rombolt le, és több száz ember életét követelte. The one thing you can say for sure is it started in the cow barn behind the O'Leary home on DeKoven Street. That's for a fact. 100 000 embernek kellett elhagyni otthonát, mai árfolyamon pedig a kár több $100 millió rúgott. Az eset a nagy chicagói tűzvészként híresült el, 2 napig tartó pusztítása pedig evakuálásra késztette a lakosságot. The residents, they're losing everything. Everything that they knew and had was going up in flames. De Chicago polgárai természetesen nem adták fel a harcot. A város összefogott, hatalmas rekonstrukcióba kezdett, és hamarosan olyan infrastruktúra alakult ki, ami mára már vetekszik más nagyvárosokéval, például New Yorkkal és Los Angeles-szel is. Chicago's Great Fire was the spark that led to brilliant innovations in the skyscraper and the creation of one of the most dazzling skylines in the world. 8. Varsó, Lengyelország. That day, one world became another. A második világháború 1939-ben kezdődött, amikor Németország megszállta Lengyelországot, amit egészen 1945-ös felszabadulásáig náci megszállás alatt tartottak. A lengyelek nagyon megszenvedték a háborút, a nácik az országban számos koncentrációs tábort működtettek, de 1944-ben hatalmas felkelés vette kezdetét a fővárosban, Varsóban. All around, the walls were almost red hot, and people were being herded along. On both sides of the streets, burning debris was coming down. Warsaw was on fire, and you could feel it. A felkelés végül megbukott, és megtorlásul a náci katonák porig rombolták a várost, olyannyira, hogy Varsó újraépítése közel lehetetlen vállalkozásnak tűnt. De nem volt az. Not only the Jewish nation perished, above all Poles perished, because the Germans had a plan to destroy us. Végül hatalmas áldozatok árán, régi térképek és még régebbi, nagyon értékes festmények alapján Varsót sikerült pár évtized alatt újjáépíteni. The city was completely destroyed during the Second World War and then rebuilt without any help from Germany. 7. Tokió, Japán. A nagy kantói földrengés 1923-ban rázta meg Honshu szigetét, amely a 7,9-es erősségével a világ egyik legpusztítóbb és leghalálosabb természeti katasztrófája volt. A few minutes later, it was followed by a strong aftershock. Total chaos was unleashed when the ground shook for a third time. A földrengés az óvatosabb becslések szerint is több mint 100 000 ember életét követelte, hatalmas tüzeket és egy tornádót is hozott magával, valamint egy cunamit és egy tájfunt is egyszerre. Majdnem 2 millió embernek kellett menekülnie, és fél millió otthon semmisült meg teljesen.
the new Tokyo emphatically asserted its status as a big, modern, 20th century city. Tokiót ezt követően centiről centire építették újjá, nagy hangsúlyt fektetve az óvintézkedésekre a jövőbeli földrengések ellen, ezért van annyi park a városban. Napjainkban Tokió a világ egyik legnagyobb és legfejlettebb városa. 6. London, Nagy-Britannia. London más brit várossal egyetemben legutoljára az 1940-es és 41-es villámlás néven emlegetett bombázás során szenvedett súlyos károkat, de 1666-ban érte a legnagyobb veszteség. It's broken out at the wrong time in the wrong place. It's broken out in the early hours of the morning. It's right next to huge stores of inflammable materials, and it takes out the great water wheel from the Thames, which pumps up water. Ez az eset volt a nagy londoni tűzvész, amely a Pudding Lane egyik pékségében ütött ki, és gyorsan tovább terjedt a többi, szorosan egymás mellett lévő fából készült épületre és azok tetejére. The immediate effect of the fire on the city of London was that people left. They eventually would end up camping in places like Spitalfields or Moorfields, those fields just outside the city, and then they'd go even further to Highgate or Highbury, up the hill. Elképesztően szerencsés módon, annak ellenére, hogy a város teljesen leégett, csupán 6-an vesztek oda. Mindent újjá kellett építeni, még a Szent Pál székesegyházat is, de napjainkban évszázadokkal később már meg sem lehet mondani, hogy egykor a várost pusztító tűz rombolta porrá. Incredibly, just 10 years after the Great Fire, most of the city was up and running again. These days, London is a bustling hub of activity, as it has been for centuries. The old houses and churches, now overshadowed by office blocks and skyscrapers. 5. San Francisco, Amerikai Egyesült Államok. Amerika egyik leghalálosabb földrengése 1906-ban érte el San Franciscót hatalmas tüzekkel és cunamival sújtva a várost. Over the next 90 seconds, the rupture travels north and south along the fault, eventually traversing hundreds of miles. 3000 ember halhatott meg a katasztrófában, amelyet a város a műemlékeken okozott károk miatt a mai napig nem felejtette el. A lakosság nagy része az utcára került. Keeping people awake to that reality is a challenge that we go at every day. Nagyrészt Daniel Burnham várostervező vezetésével hatalmas újjáépítési munkálatok kezdődtek, végül pedig San Francisco jobb lett, mint újkorában, mert most már a jövendőbeli földrengésekre is felkészültek. A város azóta az ország egyik fő kulturális központjává vált, az öböl környéke pedig a híres szilíciumvölgynek is otthont ad. 4. Beirut, Libanon. Borzalmas polgárháború sújtotta Libanon országát 15 éven keresztül, ami hatalmas károkkal és több mint 100 000 ember halálával járt. Beirut a főváros szenvedte el a legtöbb csapást, belvárosát a földdel tették egyenlővé. A várost 1990-től kezdték el teljesen újjáépíteni, nem sokkal később pedig több millió embernek adott már otthont. Ma a város ismét épül a 2020-ban bekövetkezett hatalmas robbanás után, amelyet egy raktártűz okozott 2 éve. Once again, the Lebanese are rebuilding their nation after a futile and deadly tragedy. This may be Lebanon's darkest hour, but there is hope buried beneath the rubble. Beirut túlélte a pusztító polgárháborút. Sok segélyszervezet látott munkához, és sietett azonnal a rászoruló károsultak segítségére. 25 years after peace returned, Beirut has had a makeover. Millionaires' yachts are moored in the marina, and downtown has been entirely rebuilt. 3. Dresda, Németország. Nothing prepared me for what I saw at Dresden. Nothing. A világ ugyan háborúban áll, de a legtöbben ma már egyetértenek abban, hogy Dresda szörnyű bombázása teljesen értelmetlen erődemonstrációnak minősült. Nevezhetjük akár háborús büntetnek is, mivel Dresda nem adott otthont semmilyen katonai bázisnak. A várost elpusztította a szövetséges erők 3 napig tartó légitámadása 1945. februárjában. Ennek során a város kevés épülete maradt érintetlenül. After a 10-hour flight, the first wave of bombers approached Dresden. The city below was ill-prepared for its fate. The resulting fires could be seen from a distance of 80 kilometers away. Több mint 25 000 civil, köztük rengeteg gyerek vesztette életét. A háború után megkezdődött Dresda újjáépítése, de néhány épületet még 2021-ben is restauráltak. The capital of the state of Saxony is held up as a rare East German success story today. Historians, like Frederick Taylor, however, say that even though the city has been largely rebuilt, the trauma is intense and it has never recovered from a diffuse grief and cultural pessimism.
Berlin, Németország fővárosát is lebombázták a szövetségesek, de mára már újra régi fényében ragyog. Második, Lisszabon, Portugália. A becslések szerint egy 7,7-es erősségű földrengés rázta meg Portugália partjait 1755. november 1-én, amely végül elérte az ország fővárosát, Lisszabont is, elképesztő pusztítást hagyva maga után. 50 000 ember halt meg, amely a város akkori lakosságának csaknem a negyede volt, és az épületek 90%-a odaveszett. A királyi palota, a Kárma konvent és a királyi kórház mind-mind porrá lettek a földrengésben és az azt követő tüzekben. Ahelyett, hogy a korábbi állapotukba építették volna ezeket újjá, a király parancsa szerint új városrészeket húztak fel több évtizeden keresztül. A földrengés, amely az egyik legnagyobb volt, ami az európai kontinenst érte, szerves részét képezi a portugál történelemnek. Mindjárt a végére érünk, viszont ha még nem tetted, ne felejts el feliratkozni, hiszen minden nap kerül ki új videó a csatornára, majd nyomd meg a kis harangommat is, hogy elsőként értesülj legújabb tartalmainkról. Első, Hiroshima és Nagasaki, Japán. Solid matter began to come apart, releasing untold quantities of energy. Hiroshimára és Nagasakira dobták rá a háborúban bevetett első és egyetlen atombombákat, amelyek teljes pusztítást okoztak mindkét városban. Dresdához hasonlóan a legtöbb áldozat itt is civil lakos volt. A halálos áldozatok számát 220 000-től 1 millióig becsülik. Hiroshimát és Nagasakit tovább pusztította a nukleáris sugárzás, az épületek porrá lettek, és szinte semmilyen élet nem maradt az egykori hatalmas városokban. The second bomb was intended for the city of Kokura, but it was too cloudy. So the plane moved on to Nagasaki. Desperately short of fuel, the crew released the bomb despite more clouds. A második világháborút követően mindkét város teljesen újjáépítették, ahol rengeteg emlékmű emelésével emlékeztek meg a fegyvertelen lakosságra, akik életüket vesztették a bombázásban. Hiroshimának jelenleg 1,1 millió lakosa van, Nagasaki populációja pedig megközelíti a 500 000. Tudtok még lerombolt, majd újjáépített városokról? Írjátok meg nekünk kommentben, nézzétek meg korábbi tartalmainkat is, és ha már itt vagytok, iratkozzatok fel a csatornára!